Sziasztok, majd Plus One Skate for Braidot játékkal fogunk játszani. Én nem vagyok annyira nagyon érte a Braidotért, de azt tudom, hogy én ezekben a játékokban direkt nem az utasításokat szoktam követni, hogy előbb eljussak a célomhoz. Szóval most mondjuk nekem azt mutatja, hogy azt vegyem fel, még véletlenül sem azt fogom felvenni, mert bolond vagyok. És most rájöttem amúgy, hogy eléggé hülye döntés volt, na, akkor elveszünk egy banana kivit, azt mindjárt már elkap minket. Néha így szoktam beszélni. Jó, ezt eltesszük szépen. Hát csodálatos, és már rögtön 40 forintot csinál nekünk. Na, és most már van 5300 kam. Na, mi direkt nem a speedet fejlesztjük, de bolondok vagyunk. Na, hát join azért, jó van. De van, kaptam egy legendarit. Azt a... Wow! Na, mostantól ilyen Robloxos videók is lesznek amúgy. És már rögtön 26k-nk van. Na, most tudom, hogy nem látszik, mert igazából itt most képzeljétek el azt, hogy van itt egy pohár, itt van ez, és itt egy pohár, és azzal tartom meg a telefont. Úgyhogy itt van egy víz, egy vizes palack, ami megtartja. Ja, most nem annyira látszódott, majd ide bevágom a képet, hogy nézett ez ki. Na, itt is azért amúgy nagyon rosszak vannak. Ne! Azért megnézem, hogy mik vannak. Mondjuk ezek tényleg rosszak. Még ez az 1K-s nem is lehetne annyira rossz. Na. Ne! De hogy... Felejtettem, hogy ezek is követnek. Na. Így. És már van 1 millió. Nem ér igazából semmit se a fejlesztés, mert ha ilyen rosszakat veszed el, akkor igazából nincs semmi értelme. Na, de túl sokat beszélek, ezért most inkább fejlesztjük magunkat, hogy eljussunk bárhol. Most inkább a jumpot fejleszteném nagyon, és a speedet, de még szerintem mást is kell majd, én nem tudom. Úgy ti már ettetek dinnyét, vagyis úgy értem, hogy hát nem úgy biztos elvett már mindenki dinnyét, hanem úgy, hogy már nálatok van, mert nálunk van. És jaj. És most tettem, és ilyenkor olyan érzésem van, mintha megettem volna egy egészet, mert én ugye úgy szoktam enni a dinnyét, hogy hát nem kanállal, ugye így, hogy így beleteszem a kanált, hanem ugye úgy, hogy egy jó nagy szeretet vágok. És akkor így nagyon jó, mert néha olyan érzésem van tényleg, mintha én most telettem volna magamat, pedig nem. És igazából nem is lakok jól. Szóval, most hát, na. Amúgy remélem jól játszódik minden ezen a kamerán. Hello! Mert ezt most így csak beállítottam, nem biztos, hogy jó. Mondjuk én látom, de lehet, hogy nektek nem annyira jó. Sziasztok! Na, a nevem az ott, ne jelöljetek be. Ne jelöljetek be. Ha valaki szeretne velem esetleg játszani, vagy ilyesmi, akkor nyugodtan szóljon, hogy úgy szeretne velem Robloxon jönni, bármilyen játék. 200k-s. Na látjátok, milyen jó dolgokat találok? És igazából tényleg én 5 perc alatt, vagy most hány perc eltelt? Igen, 5 perc. Jó, 6 perc. 6 perc alatt én már milliárdos vagyok. Ja nem, már most 40k van.
De amúgy most tudod, hogy te mit nézed itt a bázisomat? Na. Amúgy én néha szoktam amúgy ajándékozni embereknek, hogy nem vagyok közszívű, de azok nem tudom, minek keresíthet, hát most nem értem, nem értem ezt az egészet. Már pick up, jó van, oda ajándékozott neki. Már látjátok, milyen kedves vagyok, nem. Na de most nem mondom, hogy elment. Ilyenkor lehet ajándékozni? Itt. Na, elfogadja? Hát gondolom elfogadta. Mert már nincs a bázisomon, szóval elfogadta. 12-s K volt amúgy. Hát azzal mindjárt elég is sok. Na, és most most lehet, hogy nem látjátok. 11 millió 600. Fú, most minek kellett ezt elállítanom? Ne, mindegy. Én remélem mindent lehet látni. Most nem tudom, pontosan 11 millió és 600 forint van ebben a játékban. Na, menjünk is, és szerezzünk még több prérotot. Várj, de elfelejtettem fejleszteni. Ó, nem a... jó. Gyere. Jó, kösz. Úgy. Ne. Na. Azt. Na, upgrade. Egy csomó upgrade-ünk van. Már. Így. És most van Jump Power 35 és Speed 56. 56 az amúgy sok amúgy, szerintem. Nos, most már 20 millió van. Na, menjünk. Úgy az amúgy érdekes, hogy ezekben a játékokban én el tudom úgy tölteni az időmet, hogy néha annyira nincs hozzákedem, de tudom, hogy mi lenne, ha mondjuk mondjuk sokkal többet játszanék gép előtt, és az 2 millió, és inkább nem annyira lennék. Hát úgy biztos jó lehetne, csak hát én nem tudok úgy kitartani, mint mások, hogy már leszoknak a telefonról. Én is ma megpróbáltam telefon nélkül csinálni bármit, de nem sikerült. Lehetetlen. Most nekem. Tudom, én most jönni fogtok, hogy jaj, mert telefonfüggő vagyok. Nem. Csak tényleg próbáljátok ki. Ha már elegetek van, és már tényleg már az unalomtól ilyenekre rávetemettek, mint én, akkor tényleg próbáljátok ezt ki. Mert ez baromira szar érzés, bocsánat, rossz érzés. És így, hogy benne van már a telefon a rendszeremben, az úgy valamira rossz. Mert igazából mit csinálnénk egész nap telefon nélkül? Hát gondolom, unatkoznánk. 1, 2, az, hogy nem lenne kedvünk semmihez. Mert valahogy így tényleg, ha most nem bírjuk a változást. Most úgy értem, hogy néhány ember nem bírja, mondjuk én, vagyis bírom amúgy, de én másnál se tudok aludni, mert nekem otthon kell aludnom. Jó, azért most már erről leszoktam, mert mondjuk a unokatestvéremeknél alszok, akkor azért el szoktam aludni. De amikor mondjuk egy teljesen idegen helyen voltam hittantáborban, és nem bírtam elaludni, és elaludtam, csak néha volt, hogy felkeltem, és talán visszaaludtam, csak hát gondolom, hogy amúgy igazából nem is az volt a baj, hogy idegen környéken voltam, hanem ott voltak a másik osztályunkból a D-sek, mert ugye én ás vagyok,
És én nem szeretem őket. Szóval én utálom őket. Én most komolyan, ezt kimondom, utálom őket. Mert ott a lányok, az ott borzalmas. Mert tudjátok miért? Azért, mert ők azok a nagyon-nagyon lányok. Én meg nem vagyok az. Szóval most bárki mondhatja azt, hogy jaj, nem tudtál velük kibírni a napot, mert nem olyanok, mint te. Hát kb. Igen. Igen, mert már megszokod, hogy valahogy így megszokod, hogy nem vagy körülök bezárva minden, és így a agyad nem fogja fel, hogy mi történik. Most nekem nem fogta fel, hogy most hát velük beszélgetni is kéne, meg úgy azért valami lehetne, és hát ugye én ezt nem csináltam, én alapból nem annyira szoktam beszélgetni. Jó, mondjuk az igaz, hogyha megyek valahova, és mondjuk én amúgy a felnőttekkel szoktam beszélgetni. Nem az ilyen gyerekekkel, hanem felnőttekkel. Velük tökre el lehet beszélgetni, nagyon szeretek felnőttekkel beszélgetni, és tényleg olyan dolgokról tudok beszélni, amit még lehet, hogy én kortársaim még nem értenének meg. Mondjuk én baromi sok szót tudok amúgy. Nem mondom azt, hogy baromi sok szót, de azért valamennyit tudok. És néha így amit mondok, ők nem értik meg. Szóval én most nem értem, mi van. Szóval ők nem értik, én meg értem. Jó, van olyan gyerek, aki érti, de azzal meg nem vagyok jóba. Szóval hát most... Igen. Az Godly, Jézus, az L meg a V. Az nekünk nagyon kell. Na, amúgy visszatérve a játékra, most nagyon elbeszélgettem. Mondja nem annyira szeretek a játékkal foglalkozni, én inkább beszélek játék közben, és nem az, hogy jaj, ez most egy olyan, jaj. Nem, amúgy néha szoktam ezzel is foglalkozni. Ha szeretnétek még ilyen Robloxos vidéket, és mondjátok meg, hogy mivel játszok, mert nekem nincs ötletem. És most ebben szoktam játszani játékokkal, csak azt már vagy kivittem, vagy nem tudom. Vagy már a 20. vagy már a 220. szinten vagyok, szóval ezt finnelni 6-szor is tudok. Nézzük, mit kapunk. 5K. De itt semmi, tesó. Na, 10K. Az is semmi amúgy, mert most az nem ér nekünk semmit. Na, de miért nem a Celestial? 5K-ban megint pénzeket kapunk, aminek semmi értelme sincs. Most látod, semmi sem változott. De jó. Kérlek valami ritkát, ne pénzt, de nekem nem kell. Nekem nem kell pénz, csak a valódi. Nem vicceltem. Na. És most megint elköltöm a pénzemet. Juppi, happy. Na, mennyi? Ne. Nem én amúgy a játék közben zenét szoktam amúgy hallgatni. Csak mivel ezen a gépen valamiért mindig elveszik a hang, ezért is nincsenek itt barátjaim, hogy ezt megcsinálják, mert persze dolgoznak. Csodálatos. Ezért én nem tudok zenét hallgatni. És ez nekem egy akkora traumám, nem tudok zenét hallgatni. Igen, bocsánat, ez az egyetlen nagy problémám, de igen, ez. Jézus, itt milyen rosszak vannak. Odaig feljutok? Hát szerintem már nem. Na, akkor nézzük, mondjuk ezt hazavihetném. És a unokatesom se értette, amikor játszottunk
ő gépen, én meg telefonon, hogy én már hogy haladtam előre, és hogy én hogy tudtam olyan gyorsan már kb. Millióra felvinni a pénzemet, meg a szintemet. És én mondtam neki, hogy azért már tehetséges vagyok. Te meg csak így a tutoriáloknál mész, én nem, én megszegem a szabályokat. Szóval ugye hogy senki se gondolt vele, hogy hát, hogy ez hát minek kell tutorial? Minek kell az, hogy ott van egy nyíl, azt menjél oda, azt vedd fel. Hát de minek? Jó, lehet, hogy ez is csak az én problémám, de mindegy. Na. Jó, amúgy szerintem most ennyi is lett volna ez a videó. Sziasztok! Ha szeretnétek part 2-t, akkor mindenképp lájkoljátok és iratkozzatok fel. Sziasztok!